Itt van velünk a telefonvonalban Szanyi Tibor, az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalom miniszterelnök jelöltje. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok, és köszöntöm a Kossuth Rádió hallgatóit is. Egyre több a miniszterelnök jelölt a baloldalon. Persze ezt óvatosan mondom már, mint azt, hogy a baloldalon, mert legutóbb ön kijavított, hogy a baloldali összefogás valójában nem is baloldali, ha benne van a Jobbik. És hát valljuk be, van benne igazság. És ha megengedi, egy szóra még elidőznénk itt, hiszen ezen a héten kiderült egy szerencsétlen baleset kapcsán, hogy a Jobbik miniszterelnök jelöltjének, Jakab Péternek, ha a baloldalhoz is húz az érdeke, az ismerettségi köre továbbra is a Jobb, annak pedig a széle. Mit szól hozzá? Hát köszönöm szépen ezt a megkülönböztetést, ugyanis mi az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalom részéről úgy gondoljuk, hogy baloldali párt az mi vagyunk, és a hat parlamenti ellenzéki párt között meg mi egyet se látunk. Tehát ez nem csak a Jobbikra vonatkozik, ez a többire is vonatkozik, hát deklaráltan nem baloldali pártok ezek, illetve amelyik deklarálja, annak a valódi politikái nem baloldaliak. Tehát ez nem baj, virágozzék száz virág, mindenkinek van hely a nap alatt, tehát nyugodtan legyenek liberálisok, konzervatívok, középpártok, polgári közép, bármilyen fogalmat lehet mondani. De hát a baloldaliság az arról ismerszik meg, hogy egy erős szolidaritás bázison mindenkinek akar adni abból a közösből, amit összeállít, összehoz egy-egy ország. Na most, hát a kérdésére válaszolva, amit a baleset kapcsán mondott, szerintem ilyesmi nagyon sokat még ki fog derülni, hogy a vonatkozó pártok, politikusok kapcsolatrendszere az merre van, merre mutat. Én azt gondolom, hogy tisztul a kép. Ugye arról van szó, hogy Jakab Péter autóját egy olyan sofőr vezette, akinek a Facebook oldalán Hitler fotója látható, illetve Auschwitzban a győzelem jelét mutatja. De menjünk is tovább. Hogyan látja a miniszterelnök jelölt vetélytársait? Velük is sok dolgunk, tehát ők majd megvívják a maguk csatáját. Bár nem tudom, hogy milyen alapon megy ez a meccs, mert ugye van ez a hatos összefogás, és eleinte azt hittük mi is, még a tavaly esztendőben, hogy itt programok versenyéről lesz szó ebben a vetélkedőben. Hát aztán kiderült, hogy lesz valami közös mondani valójuk, és mindenkinek azt az egy dalt kell elénekelnie. Nekünk van saját dalunk, tehát akár ki is lesz a hat közül a végső jelölt, hogyha lesz ilyen. Tehát gyakorlatilag mi azt gondoljuk, hogy akkor itt vetélytársaink is vannak egyelőre sokan, nyilván ezt megkoncentrálni akarják. Őszintén megmondom, nincs sok dolgunk van itt. Ugyan önök nem lettek részévé ennek a bizonyos ellenzéki összefogásnak, de az ISZOM országgyűlési képviselője, Székely Sándor, az ellenzéki pártokhoz hasonlóan nem szavazta meg a rendkívüli jogrend meghosszabbítását. Ezzel azt is mondhatjuk, hogy erősítette az ellenzéki összefogást. Miben más az ő nem szavazata a többiekénél? Az imént mondta, hogy múltkor kijavítottam önt, nem szándékoztam, inkább csak beszélgettünk. És most is, hogyha már beszélgettünk, akkor hadd említsem meg, hogy nem Székely Sándor csatlakozott hozzájuk, hanem ők csatlakoztak Székely Sándorhoz. Ugyanis ez a harmadik szavazás volt már erről a rendkívüli jogrendről, és Székely Sándor a korábbi két alkalommal se szavazta meg. Ellenben ezek a pártok, tehát az ellenzéki pártok viszont megszavazták, ami szerintünk teljesen értelmetlen és fölösleges volt, ugyanúgy, mint a rendkívüli jogrend, tekintettel arra, hogy csak egy példát hadd hozzak, Németországban mindenféle rendkívüli jogrend nélkül menedzselik azt a hatalmas nagy országot, körülbelül ugyanazt csinálják, mint Magyarországon, lehet, hogy picit jobban, talán lehet, hogy rosszabbul bizonyos értelme, nem tudom, de egy dolog biztos, hogy mindaz, amit ilyenkor tenni kell egy ilyen járvány idején, ez rendkívüli jogrend nélkül is működhet. Tehát Székely Sándor ezért nem szavazta meg korábban se a rendkívüli jogrendet, főképpen, hogy egy kétharmados
többség mellett teljesen fölösleges olyan szabályokat hozni, ami még a kétharmad szabályait is meghaladja, mert itt a rendkívüli jogrend arról szól, hogy a kormány a parlament nélkül tud teljes hatáskörrel bármilyen kérdésben dönteni, törvények hatáját felfüggeszteni. És ráadásul tehát gyorsan dönteni, és ez nagyon fontos, azt hiszem, ebből a szempontból. Hát itt a gyors döntéseket nem látjuk. Én egyet sem látok a gyors döntések közül, teljesen rutin jellegű döntések voltak, tehát én magam is egyébként indokolatlannak tartom ezt a rendkívüli jogrendet, de hát Székely Sándor is indokolatlannak tartotta, és ezért kétszer nem szavazta meg, de Székely Sándor nem csak ezt nem szavazta meg, hanem például nem szavazta meg az egészségügyi jogállásról szóló törvényt sem, aminek mentén látjuk, hogy pont ezen a héten micsoda irgalmatlan feszültségek vannak, és hát jelenleg az a kockázat merült föl, hogy összeomolhat akár az egész egészségügy személyzeti része, tekintettel arra, hogy csomóan nem akarják aláírni azt a szerződést, amit egyébként még nem is láttam, de állítok vasárnapig alá kell írniuk, vagy pedig ki vannak rúgva. Tehát én nem tudom, mi ebben a gyors intézkedés, hogy már itt ez a rétes tészta, ez megy fél éve, már annyira nem, de pár hónapja, és egyelőre csak annyit látunk, hogy az egészségügyi dolgozók teljesen ki vannak szolgáltatva egy olyan helyzetnek, aminek még a pontos körülményeit nem is ismeri. Szóval én azt gondolom, hogy itt Székely Sándor volt az egyetlen országgyűlési politikus, aki tette a dolgát, és ellenzéki politikusként igenis nemet mondott a teljesen fölösleges és a vészhelyzetet egyáltalán nem szolgáló intézkedésekre. Már ugye Németországot említette, és Székely Sándor is Németországra hivatkozott. Azért én nem olyan régen hallottam éppen egy vitát, ahol a gazdaság és az egészségügyi tárcavezetőt kérdezték a nézők, hallgatók az intézkedésekről. Hát kaptak mind a ketten hideget, meleget, szóval nem lehet azt állítani, hogy mindenki egyetért minden. És a Bundestagban se az az ember érzése, hogy könnyedén tudnak dönteni, de például Németországban a gyorsaság hiánya egy kifejezetten olyan tényező, amit mindkettőknek, a gazdaság és az egészségügyi miniszternek is szemére vetettek. Hogyha Németország gyorsabban tudna dönteni, akkor nyilván ott más a helyzet, ott a föderális rendszerből adódik ez, de ha gyorsabban tudna dönteni, akkor gyorsabban tudna az intézkedéseket is meghozni, és esetleg nem ott tartanának, ahol esetleg most tart. Szóval azért itt a gyorsaság az egy nagyon fontos szempont. Bizony a fontos szempont, de a magyar kormánynak minden körülmények között meg volt és megvan az a lehetősége, hogy gyorsan döntsön, rendkívüli jogrend nélkül is. Én még egyetlen egy olyan létező magyar törvényt nem láttam, amelyik akadályozta volna a kormányt a gyors döntésében, és ezt a gyors illetve ezt a törvényt valamilyen oknál fogva föl kellett volna függeszteni. Viszont cserébe az kétségtelen, hogy a magyar kormány vele nehéz vitatkozni, mert konkrétan nem mondja meg az adatokat. Tehát itt azért a sajtó egyfolytában arról panaszkodik Magyarországon, hogy bármit kérdeznek például az operatív törzstől, egyszerűen nem, vagy használhatatlan adatokat kapnak. Hát hogyha az adat elhallgatása a gyorsaság része, akkor minden bizonnyal a magyar kormány nagyon gyors. Azért a legtöbb adat elérhető különböző platformokon, hát, nem? Biztos, hogy sok minden elérhető, csak ön említette, hogy Németországban panaszkodnak. Erre én jeleztem, hogy Magyarországon is panaszkodnak. Tehát azért azt ne vitassuk el a ellenzéktől, hogy szóvá tegye azt, ami neki nem tetszik. Ez bármelyik országban lehetséges. Így van, ez az ellenzék dolga, teljesen egyetértünk. Viszont, ha már visszatérhetünk, Székely Sándor azzal érvelt, hogy a külügyminiszter dönt a vakcinákról, hogy a bérpótlékok üldözésével a belügyminiszter csökkenti a kórházi dolgozók jövedelmét, illetve az egészségügyért felelős miniszter Mátyás király csontjaival legózik. Hát azért ezek vitatható érvek. Minden vitatható, viszont ezek igaz érvek is egyúttal. Én azt gondolom, hogy Kácsler miniszter úrnak a legutóbbi teljesítménye, ami nagy nyilvánosságot kapott, az volt, hogy a Corvin családnak a különböző tagjának a itt-ott fölelhető csontjait próbálja összerakni és genetikai vizsgálatokat akar végezni, ez azért a járványkezelésnek szerintem nem része. Az pedig tény, hogy a belügyminiszterre van testálva minden létező egészségügyre kapcsolatos dolog, és például az egészségügyi jogállásról szóló törvény esetében a legnagyobb veszedelem, hogy a szakápolók különböző ilyen-olyan pótlékai, ezek el fognak veszni
Azért, mert hogy egyébként engedélyeztetéshez lesz kötve az üzenet másod vagy harmadállás, vagyis ezekben a helyeken éjszakai műszakot nem tudnak vállalni, tehát éjszakai pótlékuk nincs, ügyeleti pótlékuk nincs, már nem engedik el őket, stb. Tehát itt az a veszedelem, hogy az ápolóknak az amúgy is borzalmas, hogy gyenge pénze, az csökkenni fog, és ezt nem Kásler intézi, ezt a belügyminiszter intézi valamilyen csoda folytán, hát arról nem is beszélve, hogy kétségtelen minden vakcinával kapcsolatos információt azt elsőlegesen Szijjártó Péter közöl, hogy ő aztán vett Kínában nem tudom hány vakcinát. Hát igen, de hogy ő döntene róla, azt talán vitatható, illetve hát az Menti megjegyzésére Debrecenben például már megegyeztek az egészségügyi szakdolgozók, tehát azért van jó példa is. De igen, csak hát az a baj, hogy sokkal több a rossz példa. Viszont én hadd mondjam azt, hogy az a program, amit mi egyébként az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalom visz ebben az egész ügyben, van benne egy olyan tétel, ami pontosan, és nem csak erre a vészhelyzetre, hanem a klímavészhelyzetre, meg általában is arra a nehéz helyzetre, amiben ma a világban, erre kínálunk megoldásokat és intézményes megoldásokat, például az úgynevezett klímavédelmi biztos intézményének a megteremtésével. Ezt azért említem, mert minden egyes szituációban kell lenni valós felelősnek. De amikor a valós felelősök helyett a különböző meglévő kompetenciákat összekeverik, ez szerintem sem az ön által szorgalmazott gyors döntés nem szolgálja, sem pedig az ügyet. Köszönöm szépen, folytatjuk még. Szanyi Tibort, az Igen Szolidaritás Magyarországért mozgalom miniszterelnök jelöltjét hallották.